történt? Mi volt ez a zaj? Ez nem zaj volt, hanem ásítás. Egy rendes, becsületes ásítás volt, és nem zaj, vedd tudomásul. És tudod, hogy miért ásítottam? Hát megmondom, mert elegem van, mert torkig vagyok, mert megöl ezen a vacak farmon az unalom. Kész, vége, virággá megyek. Hát élet az ilyen? Itt ülök nap-nap után ennek a kietlen rónaságnak kellős közepén, amelyre csak nézek, mindenhol síkság meg síkság, szürkeség meg szürkeség. Ennyi szürke szín nincs is a világon, mint itt. Szürke a homok, szürke a ház, szürkék az oknik. Sehol egy jó kis fa, bokor, sehol egy nyúl. Jól van, ne ugass már ilyen veszettől. Nem vagyok ideges, már az sem lenne csoda. Tegnap is elnyiszáltad egy békés tyúk nyakát. Hallod? Most meghallottak bennünket. Mondtam, hogy maradj csendben. Most mindjárt mehetünk aludni.